Mi is ez a Kawasaki KLE 500? Erre keresem a választ. Sziasztok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna. Ha a történelem felől nézzük, akkor ez a kisköpcentis könnyű duálsportmotor kategória megteremtőinek egyike. 1991-ben ugyanis a Kawasaki felismerte, hogy a vadabb, egyhengeres endurók és a nehéz utcai túramotorok között bőven van hely egy hétköznap is jól használható, finoman járó, könnyű kéthengeresnek, amely földúton és könnyebb terepen is megállja a helyét. Hétközben használati tárgy, hétvégén szórakozás. Évközben munkába járós motor, a nyári szabadság alatt pedig túratárs. A Kawasaki egy igazi mindenest akart. A KLE 500 egyszerű, elérhető és sokoldalúan használható megoldást kínált. Nem extrém terepmotor volt, nem is klasszikus túragép, hanem valami a kettő között. Egy barátságos kalandmotor. A Kawasaki ezzel a modellel 1991 és 2007 között sikeresen alapozta meg a kategóriát, ami mára reneszánszát éli. Sorra jönnek ki a gyártók a 400 köbcenti körüli kalandmotorokkal, így logikus döntés volt új köntösben visszahozni ezt a legendát a 2026-os modellpalettára. Ha a külső jegyekből indulunk ki, akkor a rally jelleg le sem tagadható. A magas szélvédő, a tank formája, a haspáncél, a térhálós váz kialakítása, a 21-es elsőkerék mind a terepképességekre utalnak, viszont a nem túl magas üléspozíció, az alacsonyra hozott súlypont, a finoman járó kéthengeres erőforrás, a vékony felépítés, a 17-es hátsó kerék, a kényelmes ülés pedig az utcai felhasználásnak kedveznek. A kérdés egy ilyen mindenes motor esetében mindig az, hogy mennyire sikerült az utcai és a terepmotorozáshoz szükséges tulajdonságokat egybegyúrni, és milyen kompromisszumokat kellett ehhez kötni. Ennek fogok most utána járni a napfényes Andalúziában. Jó reggelt kívánok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna. Ezúttal a reggel nem Veresegyházon ért, hanem Almériában, ugyanis a Kawasaki meghívásából tartózkodom. Itt a KLE 500-as kalandmotornak a tesztjén vagyunk, ez a nemzetközi sajtó bemutató, és hát már nagyon várom, hogy fölüljek erre a motorra, mert egész télen azon ábrándoztam, hogy vajon elég jó lesz-e a futóműve, vajon elég lesz-e a motorereje, vajon meg fogja állni a helyét ebben a szegmensben, ahol most rengeteg próbálkozó van, hát ez most az egyik legnépszerűbb szegmens. Nagyon nagy a verseny, viszont a Kawasaki az általában mindig valahogy máshogy szokta megközelíteni ezeket a dolgokat. Már vannak prekoncepcióim, én arra számítok, hogy ők megint a tradíciót és az egyszerűséget fogják előtérbe helyezni. Na, mindegy, sok a duma, inkább motorozzunk. Amint látjátok, már rajta vagyok a járműven, 863 km van benne. Nézzük először is a legfontosabbat, a futóművet. Ugye első hangzásra ijesztő, hogy semmi nem állítható rajta, illetve az előfeszítés lehet egyedül állítani. Egyébként ezt a srácok tegnap fölnyomták egy kicsit, tehát most így az én súlyomra pont jó. Tehát a futóművön semmelyik paraméter nem állítható, viszont elég feszesre van hangolva. Nem nagyon érzékeltem azt, hogy ezen állítani kéne. Persze nyilván van ennél sokkal harcosabb felhasználás, mint az enyém, de most így ez nem tűnik rossznak. Ami nekem nagyon fontos volt, hogy ne libegjen, ne olyan legyen, mint hogyha felhőn motoroznánk. Nem akarom mondani, hogy melyik motorom volt ilyen régen, ez nem olyan. Nekem tulajdonképpen a futóművel nem volt problémám. Most még itt az előbb próbáltam egy kicsit ugratni vele. Végül is nem koppant le.
A hátulja azt tudom, hogy progresszív, viszont az elejéről nem tudom, hogy progresszíve, de hát amikor nagy gödörbe belementem, akkor kattant elég nagyot. De egyébként ilyen normál használat mellett nem nagyon koppant le. Nyilvánvalóan egy crosspályán az ugratón, hát ezt a rugóutat tuti biztos, hogy le lehet ütni. Viszont az, hogy nem állítható a futómű, ez nem akkora nagy probléma, ha jó. És én nekem jónak tűnt. Elég feszes, aszfalton kifejezetten jót lehet vele menni. Jó, nézzük meg, hogy lekoppan-e. Hát ezeken átmegy, mint a szél. Azért a 21-es első kerék az nagyon jó dolog ilyenkor, mert ez átlép minden akadályt. Szóval a futóműnek a állíthatósága az felfogható hiányosságként, de én azt gondolom, hogy amúgy nem annyira hiányosság, mert jó ez a futómű, ez egy ilyen középkategóriás kajaba dolgát teszi. Amit én nagyon szoktam hiányolni, az a gyorsváltó. Kérdés az, hogy kell-e gyorsváltó. Most nézzétek meg, ugye itt a kezem, második, harmadik, negyedik, ötödik és hatodik. Tehát végig tudtam váltani hatodikig, anélkül, hogy hozzányúltam volna a kuplunghoz. Nézzük, hogy megye visszafele is gázfröccsel, sima. Tehát könnyedén, nagyon jó ez a váltó egyébként. Ha rásegítesz a kuplunggal, akkor persze meg még könnyebb váltogatni, de abszolút látjátok, hogy nem kellett hozzá a kuplung. És az a durva, hogyha megszakod azt, hogy egy kicsit rásegítesz a gázfröccsel, illetve a gázelvétellel a váltásra, akkor terepen ugyanúgy tudod rugdosni, mint amit én a KTM-en csinálok a gyorsváltóval, mert a gyorsváltó sem csinál mást egyébként, csak annyit, hogy amikor megrugod a váltókart, akkor egy kis elektronika vagy gázfröccsöt ad, vagy elveszi a gáz. Ennyit csinál a gyorsváltó, és igazából ezt a kézzel is meg tudod csinálni, és hogyha elég jó egy váltó, márpedig ez elég jó és elég finoman jár, elég egyértelműen veszi a sebességeket, akkor bizony ezzel meg lehet ezt csinálni simán. Menjünk tovább a kuplunggal. Kuplung egy sima, egyszerű bovdenes kuplung. Azt mondanám, hogy egy ujjal nem túl könnyű használni, de végül is be lehet húzogatni, amit látjátok, simán tudom húzni egy ujjal is, de hosszú távon egész nap azért két ujjal kényelmes. Maga a kuplung szerkezet egyébként csúszókuplung, amit sikerült is ma már tesztelnem egy túlzott visszaváltás során, amikor a szerpentinen a kanyar előtt, illetve már hát befele a kanyarba sikerült még visszadobnom kettesbe. Kicsit megrázta magát a gép, de hát erre való a csúszókuplung, hogy a blokkoló kereket egy kicsit elengedje. Terepen nem ártott behúzkodni a kuplungot néha-néha, nem fáradt el a kezem, nem érzem rajta, hogy olyan nagyon rossz lenne. Ennél sokkal nehezebb kuplungok is vannak ilyen bovdenesben. Na, aztán, hogyha már kuplungot kitárgyaltuk, akkor nézzük a motorerőt. Amúgy előzgetni is lehet vele, nézzétek meg, kis harcias. Amúgy veszi a lapot, látjátok? Szóval nincs problémája, hogyha előzni kell. Ez a 45 lóerő az elég optimálisan jön ki belőle. Semmiképpen sem mondanám lomhának. Ugye a motor paraméterei, ez a 45 lóerő, 43 Nm, ami papíron nem hangzik soknak. Viszont érzetre meg, hát elég jó. Látjátok, hogy mindenféle probléma nélkül tudok előzgetni, mindenféle probléma nélkül tudok lendületesen kanyarogni. Igazából kell egy kicsit pörgetni, meg valószínűleg akkor a fogyasztása az a 4 liter lesz, amit beígértek, de hogyha az a kérdésetek, hogy lehet ezzel a motorral élvezetesen motorozni, hát lehet. Ugye a motorerőnél nagyon fontos nem csak az ereje, hanem az, hogy veszi a lapot. Ugye a hatodikba még így is gyorsít valamit, de hát ugye nézzük meg ugyanezt. Negyedikbe azért odaver.
De hát ugyanezt letehetem harmadikba, és akkor meg még inkább. Úgyhogy nekem a motorerő az nagyon kellemes meglepetés. Ugye mentem már én olyan motorral, amit ezzel az erőforrással szereltek, ez az 500-as Ninja volt, akkor is ugyanez volt az érzésem, hogy basszus, ez nem lehet csak 45 lóerő. Talán egyébként a kicsi Ninját azt azért éreztem még ennél is egy kicsit erősebbnek, mert ugye az még ennél is könnyebb, és akkor itt említsük meg, hogy ez a motor hány kiló. Ez teli tankolva 195 kiló, üzemanyag meg olajok nélkül meg 175. Nem azt mondom, hogy könnyű, viszont nehéznek sem mondanám, mert szerintem a kategóriában a 220 kiló lenne a nehéz. Szóval egy ilyen kis filigrán szerkezet. A motorral kapcsolatban még két dolgot jegyeznék meg. Egyik az, hogy eléggé alulra rakták, tehát a súlypontja a gépnek viszonylag alacsony. Szerintem egy ilyen bójázós tréningen sztár tudnék vele lenni. Ezen kívül pedig viszonylag vékonyra tudták megépíteni ezt a felső traktust, úgyhogy a lábad között nem egy ilyen hatalmas nagy széles tank van, hanem egy ilyen filigrán valami. Jól néz ki, meg kényelmes is, nem kell akkorát terpeszteni, amikor ülsz rajta. A futómű, az erőátvitel és az erőforrás összhangját, azaz a motor valódi tudását a szabad motorozások során ismertem meg igazán, amikor felvezető motoros és a többi újságíró nélkül a saját tempómban élvezhettem a kanyarokat. Ezen a teszten az offroad fotózás és az ebéd után került erre sor. Véget ért ez itt a sivatagos rész, most pedig következik egy hazaút. Azt el kell mondjam nektek, hogy nagyon kevés motorteszten van arra lehetőség, hogy önállóan motorozzál. Itt a Kawasakinál mindig adnak egy ilyen délutáni önálló hazautat, kapsz hozzá egy TomTom GPS-t, abba betáplálták a hazautat, amúgy van rajtad nyomkövető, úgyhogy megtalálnak, hogyha esetleg nem menné haza. És ráadásul a Kawasakinál most holnap is egy ilyen szabad menet lesz, tehát reggel 9-től 11-ig én el fogok menni egy ilyen 100 kilométeres kis túrára, még valami nagyon szép helyre. Ezt megnézem, és akkor 11-kor visszaérek, 12-re elkészülök, és 12-kor indul a kis buszom vissza. Nos, akkor lássuk, milyen is volt szerpentinezni a Kawasaki KLE 500-zal. A más motorokkal történő összevetés majd később jön a videóban, de azt itt meg kell említsem, hogy kísértetiesen hasonlót motoroztam Portugáliában a Yamaha Tracer 7-tel. Nekem a KLE 500 karaktere ezeken a kanyarokkal teli vidéki utakon arra a motorozásra emlékeztetett, pedig a két gép között van vagy 30 lóerő különbség. Mindkét motorozás meghatározó élmény volt, ebből is látszik, hogy a lóerő korán sem minden. Azt kell mondjam, hogy a KLE 500 közútra egy nagyon komoly versenyző lett, persze az összkép megalkotásában sok múlik majd a terepes képességein is, de eddig le a kalappal.
Az élvezetes motorozáshoz nagyban hozzájárult a motoron lévő Akrapovics kipufogó hangja is. Hallgassátok csak! Aranyos hangja van, nem? Ezen a motoron Akrapovics van, ezért volt ennyire jó a hangja, ez pedig a gyári kipufogó. És ami nagyon érdekes, hogy a gyári kipufogó lejjebb van, arra lehet rakni oldaldobozt, az Akrapovicsos verzióra meg nem lehet rakni oldaldobozt. Hát nem tudom, hogy ezt véletlenül nézték ebbe, de azért ez nem annyira jó. A kerék az sajnos nem peremre fűzött, küldős kerék, így belső van benne. Méretét tekintve az első az 21-es, ami kiváló, hiszen ha valamit komolyan akarunk gondolni terepen, szerintem a 21-es kerék az megkerülhetetlen. A hátsó kerék az viszont furamód 17-es. És én ezt nem is értem. Erre lehetne azt mondani, hogy történelmi magyarázata van, hiszen az eredeti KL 500-nak is 17-es hátsó kereke volt, de hát ez a történelmi döntés is kérdéses, mert hogyha nem most teszem föl azt, hogy miért 17-es a hátulja, hanem 1991-ben, akkor sincs rá válaszom. Szóval 1991-ben úgy döntöttek, hogy 17-es legyen a hátsó kereke. Én egy 18-asnak azért örülnék jobban, mert ahhoz lehet a legtöbbféle gumit kapni. Illetve a másik információ, amit tegnap felvetettem és kerestem rá a választ, hogy mi volt az a bizonytalankodás az elején, mármint a túra elején, meg a motor elején, és hát nagyon egyszerű, a cseh kollega egyből rávágta a választ, hogy hát a guminyomás. És mennyire igaza van, ezekkel a motorokkal off-road nem kell az utcai guminyomással menni, tehát ez a 2.5-2.9, ez gyakorlatilag tönkreteszi a motorozásodat. Ezt rendesen le kell ereszteni. Ők azt mondták, hogy 1.8, meg 1.7, meg ilyeneket mondtak. Én például az én motorommal 1.5-tel járok. Elől-hátul. Ezen is szerintem ez ilyen 1.5, 1.6, hátulra 1.7, 1.8 tökéletes lett volna. Most már mindegy, itt nem nagyon van lehetőség erre, hogy eresztegessük a gumit, és azért a motort így is lehetett élvezni, nem is kicsit, de azt tudni kell, hogy egyszerű beállítás kérdése volt ez a bizonytalanság az elején. Ugye kipörgésgátló sincs a motoron, amint ezt éppen láthattátok, de ez nem hiányzik annyira. 45 lóerőhöz azért jól oda kell neki rántani, hogy pörögjön a hátulja, legalábbis ezen az útviszonyon mindenképpen. Viszont az ABS megoldást azt nem hiszem, hogy meg fogom tudni szokni. Azért azt tudni kell, hogy az én véleményem egy néhány éve offroadozó, teten, meg ilyen hasonló közepesen komoly utakon, már úgy, ahogy elboldoguló embertől származik. Én nem ösztönből motorozom, nem 5 éves korom óta, tehát ez a motor biztos, hogy más megoldás sokat kínál egy olyan valakinek, aki marha régóta motorozik, és régóta megszokta azt, hogy nincs tapadás. No, de térjünk vissza az ABS-re a mentegetőzés helyett. Az én megoldásom az ABS-re az szokott lenni, hogy a hátsót kikapcsolom, az elsőt meg bekapcsolva hagyom. Ha van olyan, akkor egy offroad ABS fokozaton. Na most ezen a motoron csak egybe lehet kikapcsolni a teljes ABS-t, viszonylag könnyű. Egyszer megnyomod a gombot leállított állapotba, majd nyomva tartod, és már ki is van kapcsolva, és amíg a gyújtást nem veszed le, addig az úgy is marad. Most azt tudni kell, hogy ha leállítod a motort a kill switch-el, tehát a piros gombbal, akkor megtartja az ABS beállítást. Nekem az elejéből hiányzik az ABS, de ezt nyilvánvalóan azok, akik akkor kezdtek el motorozni, amikor az ABS-t még föl se találták, azoknak ez nem lesz probléma. Nekem azért ez egy kis negatívum. A hátuljába viszont meg ki kéne kapcsolni az ABS-t, mert hátsó fékkel lassítani, ABS-szel terepen szinte lehetetlen. Ugye nincs terhelés a hátsó keréken, ezért azonnal megcsúszik, ABS azonnal elengedi a féket, gyakorlatilag alig lassulsz. És hát bizonyos szituációkban, például amikor mész lefele egy hegyoldalba, akkor nem lenne baj, hogyha a hátsó kerék blokkolna, és képezne maga előtt egy ilyen kis supot, tehát így tolná maga előtt a földet, murvát, amin éppen mész, és ezzel fékezne. Azt a mindent, nagyon durva helyen vagyunk. Hát beszéltünk az ABS-ről, de nem beszéltünk a fékekről. Hát az van, hogy szerintem ez a fék azért ide alul van méretezve. Most csinálunk mindjárt egy fékpróbát. Na itt figyeljetek csak! Hát megáll ez, nem mondom, de azért... Jó, itt az egyenesbe. Így...
Azért megcsúszik az eleje, meg darál, meg minden. Ha nem tudom. Na, figyelj, fog a fék, tehát hogy végül is fog, de mondjuk enyhe kanyarban már nem akarnék vele így fékezni. Szóval, nagy fékezés. Most azért, hogy a hátsóval is fékeztem, nem volt olyan rossz, de lehet látni, hogy amúgy fog. Szóval lehetne nagyobb a fék rajta, meg lehetne egy kicsit harapósabb, de azért azt is tegyük hozzá, hogy ez nem az a motor, amivel rendszeresen 140-150-nel fogsz közlekedni, ezzel 80 és 100 között fogsz közlekedni, és ahhoz meg viszont jó a fékje. Persze nem hagyott nyugodni a gondolat, hogy nagyobb sebességről is menne. Egyáltalán mennyi lehet a vége? Ebben a gondosan megrendezett, elképzelt jelenetben a filmtrükkök segítségével megmutatom, hogy a motor 160-nál még ment volna, de a képzeletbeli kanyar közelette miatt hirtelen le kellett fékeznem 90-re. Nos, valami ilyesmi lehet a valóságban is. Akkor most nézzük egy kicsit a motornak az előttem látható dolgait, hiszen erről így menet közben is könnyű beszélni. Van ugye előttünk egy viszonylag nagy szélvédő, ami 100-ig egyébként egész jó, be kellene tudnom állítani. Van neki nem tudom én hány centi állítási lehetősége, konkrétan 3 pozíciója. Lehet, hogy magasabban, lehet, hogy alacsonyabban lenne jobb, ezt most ugye csak akkor tudnám meg, ha kipróbálnám, de sajnos nem tudom kipróbálni, mert csak csavarhúzóval állítható. Hát, ja, mindegy, ez van. Minden esetre ez ilyen rallis pofa ez a szélvédő, tehát a teteje egy kicsit így visszakanyarodik előrefele, jól néz ki. Főleg, hogy van itt két oldalt ilyen szélterelő elem, ami átlátszó, nem annyira zavaró, jól mutat a motoron, kifejezetten szép. Viszont 120-nál, 130-nál, 140-nél buhogtatta a fejemet rendesen. Ha jobban beállítanám, biztos jobb lenne, de most nincs rá lehetőség. Amúgy én nem szeretem ezeket a hatalmas nagy lapát szélvédőket, és ez, ahogy így most itt áll előttem, ez pont jó, ellátok fölötte, nem akadályozza a kilátásomat, még a motornak sem áll rosszul, tehát ez így most ilyen optimális. Ha ennél följebb lenne a szélvédő, az engem már zavarna. Tudjátok, én általában inkább letolom az aljáig a szélvédőt, és inkább legyen menetszél, mint hogy valami ott előttem így jöjjön, menjen. A szélvédő előtt találunk egy nagyon praktikus kis ilyen accessori tartót, tehát GPS-t, bármiféle eszközt oda föl lehet rakni. Egy jó kis AOC-it például, amit a Lost Biker 22 kuponkóddal megrendeltek. Én, amint látjátok, most a GoPro helyett a DJI Osmo-mat raktam oda. Ezt a csinos accessori tartó rudat lefele elhagyva találkozhatunk a műszerfallal. Ez a műszerfal egy sima LCD a normál verzión, és egy ilyen csinos, de kisméretű TFT ezen az SE verzión. Ez a műszerfal, ez nagyjából azt tudja, hogy tud lenni fekete a háttér, meg tud lenni fehér a háttér, magát a fényességét azt automatikusan állítja, és a szokásos, ilyen általános trip computer funkciókkal bír, mint átlagfogyasztás, aktuális fogyasztás, mennyi van még hátra, van trip A meg B, ebből 2 információt tud kiírni ebből a sok mindenből, és akkor jobb oldali gombbal az egyiket, a bal oldalival meg a másikat lehet léptetni. És ennyi számomra. Számotokra nem biztos, mert hogyha ti szerettek beszélgetni például a motorkerékpárotokkal, akkor még a műszerfalon láttam már többször villogni a kis Bluetooth jelet, hogy a sisak beszélőddel kösd össze, és akkor, hogyha ezt megteszed, akkor tudsz beszélni a motorodhoz, hogy hé, Kawasaki, mire visszaérek a szállodába, szeretnék egy korsó sört. Cerveza, por favor. Őszinte leszek, én ezektől a funkcióktól írtózom. Nekem a motorozásból az már elvesz, hogyha nekem beszélgetnem kell a motorral. Arról nem is beszélve, hogy ezek a dolgok nem szoktak működni, de tételezzük föl, hogy a Kawasaki-nál működik. Ha működik, sem akarok a motorral beszélni. Hát ha meg ugye mondjuk nem érti, vagy nem tudom, emlékeztek-e a Skót lift esetére. Voice recognition technology in a lift. They don't do Scottish accents. 11. Could you please repeat that? 11. 11. 11. Could you please repeat that? Szóval, hogyha ez a hangvezérelt dolog nem érti, amit mondasz, akkor lehet probléma. Én ezt nem nagyon teszteltem, úgyhogy annak küldeném, aki szereti.
Mivel éjszakai motorozás még egy sajtóteszten se volt, a lámpákról csak elvisíkon tudok nyilatkozni a sajtóanyag gyönyörű felvételeire támaszkodva. A KLE arcát egy 3 részes LED fényszóró adja. A felső 2 szem a tompított, az alsó száj a távolsági fényszóró. Köszönjük szépen apának! Hello, Dad. A hátsó lámpa szekció is ledes, viszont az indexek csak az SE modellen kapták meg a LED fényforrásokat. Mindkét változatra rendelhető ködlámpa, ha rendeltünk bukócsövet is. Amit még itt a kormányon megállapítanék, hogy a kézvédő, az ami ugye a szelet is, meg a bokrokat is távol tartja a kezettől, attól függ, hogy off vagy on-road, használod a motorkerékpárt. Ez a kézvédő, ez fémbetétes. Nem mondom, hogy alumíniumbetétes, mert csak az eleje alumínium, és utána ott 2 csavarral elindul, és egy ilyen vas rúd merevítít végig, hogyha látjátok. De hát akkor is fémbetét van benne, úgyhogy ez biztos, hogy gyengébb, mint egy alumínium, de 1000-szer erősebb, mint egy sima műanyag kézvédő. Van ugye 2 helyes kis tükrünk, nekem nagyon tetszik a formája, jól is lehet benne látni, egy pöttyet aszferikus, tehát domború, szép tükör. Nem behajtható, de hát az már azért remélem kiderült, hogy ennek a motornak azért a fő felhasználása az nem a terep, hanem ez egy utcai motor, amivel nagyon jól el lehet menni terepezni, és nem pedig egy terepmotor, amivel el lehet egerészni utcán. Nem tudom, hogy a haspáncélról beszéltem-e. Most így, ahogy hallom a köveket kopogni rajta, eszembe jutott. Az SE verzión van ilyen nagyobb és robosztusabb haspáncél. Igazából a sima verziónak a haspáncélja szerintem nem sok mindenre jó. Ez viszont teljesen használható. Rendes anyagból van, szerintem alumínium. A kövektől jó nagyokat szól. Ez például egy olyan alkatrész, amit szerintem keményebb felhasználás esetén sem kell lecserélni. Elmondtam szélvédőt, elmondtam mindent. Na nézzük, mi van itt a lábom között. Természetesen a benzintank. A benzintank 16 literes, ehhez ígérnek egy 4 literes fogyasztást, tehát 400 km a hatótáv. No, akkor kapcsoljunk. Oké. 4,7. Hát ez elég jó. Mert az volt ugyanis, hogy amikor megérkeztünk az első fotózási pontra, akkor 6, valamennyit mutatott. De szerintem reggel járatták a motorokat, meg nem volt lenullázva, úgyhogy egészen meg vagyok elégedve. Volt benne egy csomó terep, volt benne egy csomó ilyen csapatás, és viszonylag kevés normálisan menés, és most le van menve már ilyen 4,7 literre. Akkor azt mondhatjuk, hogy egy 4,5-ös fogyasztást azért ki lehet belőle hozni, ami mindenképpen azt jelenti, hogy 300 km-nél hamarabb nem kell megállnod tankolni. 300 kilométerenként elkezdesz gondolkodni, hogy hol tankoljál, és 350-ig kell találjál egy benzinkutat. Na erről, hogy fölálltam, erről eszembe jutott az, ahogy visszaültem, hogy mennyire kényelmes ez a motor. Hát azt kell mondjam, hogy eléggé. Ahhoz képest, hogy egy ilyen félterep motorról beszélünk, ez az ülés teljesen rendben van. Nem mondom, biztos létezik ennél kényelmesebb ülés. Ugye nekem a nagy Ninja is nagyon kényelmes volt, meg a másik motor, amivel nyáron a nagy túrát csináltam, az is nagyon kényelmes volt, de ezt sem kifogásolom, tehát itt az éle az ülésnek nem vágja a combomat, párnázottsága elég jó, 4 féle összeállításban lehet az ülést variálni. Az első részből lehet egy vékonyabbat fölrakni, tehát egy alacsonyítottat, a hátsó részből meg ugyancsak egy laposabbat, és akkor azt a laposabbat, hogyha hozzá kombináljuk a vastagabb üléshez, akkor kapunk egy ilyen rally ülést, egy ilyen egyenes, ilyen banánülésnek hívtuk ezt régen, amikor cangáztunk a haverokkal. És most, hogy így felálltam róla, nem mondom, jól esett, de nem azért álltam föl, hogy már nem bírok ülni rajta, hanem azért álltam föl, mert szép a kilátás. Hopp, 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 hopp. Most, hogy így leszálltam a motorról, eszembe jutott pár gondolat. Például, hogy a lábtartóból a kis gumibetétet ki lehet venni, ami roppant hasznos. Így lehet csinálni egy tereplábtartót magadnak.
És ahogy így megnéztem, észrevettem, hogy sem a váltókar, sem a fékkar nem állítható. Jó be van lőve, tehát nem volt gondom, a álló pozícióba is tudtam jól fékezni, meg így ülve sincsen rossz helyen. Tehát tulajdonképpen egy optimális középállásban van, ami nekem megfelel, de nem állítható, ezt el kell, hogy mondjam. Még egy kis extra adalék, most újra offroadon. Azt érzem, hogy azért egy szélesebb, nagyobb lábtartóra igazán szükség lenne. Most így az álló pozícióhoz ez nem elég nagy ez a lábtartó, de hát ugye ez az a kategória, amit könnyedén le lehet cserélni. Amint látjátok, az ülő pozíció az nagyjából kényelmes. Én azt hittem, hogy egy kicsit beljebb ülünk a motorba, hiszen lehelyezték a hajtóművet, ezért én azt gondoltam, hogy emiatt az ülést is beljebb fogják helyezni a vázba, de nem, ez egy ilyen kis endurós megoldás lett, tehát viszonylag magasan ülök, nem annyira magasan, hogy túl magas legyen. Én 183 cm vagyok, és látjátok, nagyon-nagyon biztonságosan leér a lábam. Azt tudom mondani, hogy ha még beleszámolnánk az alacsonyított ülést, szerintem ilyen 165 cm magas ember már biztonsággal le tud vele talpalni. A lábtartó is nagyjából jó helyen van, és ez a tércög, ami teljesen kényelmes. Ennél, ha magasabb lenne, vagy ennél, ha alacsonyabb lenne az ülés, akkor már nem lenne jó a tércög, így még pont jó. És akkor most kedves kollégámat megkérem, hogy segítsen nekem az álló pozíciót megtartani. Gyakorlatilag, amikor én mentem vele, akkor inkább ez volt a pozíció, a derékfájosoknak egy kis pucsítással lehet segíteni. A kormány most egészen hátra van állítva, ezt könnyűszerrel lehet még előrébb állítani, akkor fölfele is jön egy kicsit, és akkor nagyjából a pozíciónk ilyesmi lesz. Én a karokat egy kicsit lejjebb venném, és akkor meg lesz ez az egyenes készszög, tehát nagyon jó beállítható az egész kormány pozíció. Well, I missed the kick in the big game, failed my driving test, misspelled my ex-girlfriend's name on the tattoo on my chest, 'cause I can't do nothing right, and I can't seem to get along. I've forgotten what it looks like on the other side of wrong. Yeah, I picked a fight with the boxer, scratched her name till tall. Gave a heart attack to the doctor and lost my mama's dog. On the left on the red light and lost my right to drive. Just show me to the shallow end and I'm sure to dive right in. 'Cause I can't do nothing right and I can't seem to get along. So I've forgotten what it looks like on the other side of wrong. Azt mondtam, hogy a végső kép kialakításában sok múlik majd a motor terepképességein. Ki döntse el, hogy lehet-e vele terepen motorozni. Én azt hiszem, hogy legalábbis a Tabernas sivatag köves, poros földútjain mindenképpen. A rugóút a legtöbbször elég volt, a futómű a nem extrém gödröket simán kidolgozta, a motor alja egyszer sem ért le, szóval a KLE a feladatot teljesítette. Bár az értékelést a végére hagyom, annyit elárulhatok, hogy a Kawasaki megfejtése a kategóriában ki fogja állni az összevetést a konkurenciával. Úgyhogy jöjjön is az összehasonlítás. A kategória legyen a 200 kg alatti, kéthengeres kalandmotor 300-tól 500 köbcentiig. Ott van például a Honda NX500, ami azért a 19/17-es öntött kerekeivel, még kisebb has- és ülésmagasságával, de kicsit több lóerővel, inkább az utcai felhasználásra koncentrál. Árban a KLE felett van kicsivel.
A most debütáló BMW 450 GS extrákat tekintve erős kihívó, de a 19/17-es kerékméret miatt vannak bennem kérdések. Prémium elektronikai csomag, de az ár is prémium, főleg ha felextrázod. A Motomorini All-Trike 450 karaktere áll talán a legközelebb a KLE 500-hoz. Kicsit magasabb a hasa, alacsonyabb az ülése, 2 csatornás az ABS-e, viszont magasabb az ára. A Morbidelli T502 is beszállhatna a versenybe, de a súlya 200 kg felett van, a kerékméret pedig 19/17, amivel a nagyobb hasmagasság ellenére is a terepes kérdésekben azért alul marad. Amiért megemlítettem az, hogy árban viszont ez a legkedvezőbb. A végére hagytam a legnagyobb ellenfelet, a CF Moto MT450-et. A terepképességeit tekintve felette van a KLE-nek, a futóműve állítható, a hasa 4 centivel magasabb, a kerekei 21/18-asok, teremre fűzöttek, 10 kilóval könnyebb, de 3 lóerővel gyengébb, viszont fejlettebb az elektronikája. A lista ára ugyan magasabb, de akciósan kicsit olcsóbb a Kawasakinál. Egyértelműen a KLE 500-at a legtöbben ezzel vetik össze, sőt, sokan már előre győztest hirdettek az MT személyében. Nekem nem tisztem ítéletet mondani, inkább csak gondolatot szeretnék ébreszteni, ezért összegyűjtöttem néhány érvet a KLE mellett. Ez egy Kawasaki. Nekem ez sokat jelent, tradíció, bizalom, technológiai háttér és egy jó image. A kínai gyártók is meg fogják ezt teremteni idővel, de ma még nekem ebben nem elég erősek. Az egyszerűség. A KLE nem egy bonyolult motor. Ami nincs benne, az javarészt nem is hiányzik belőle, és ugye ami nincs, az elromlani sem tud. A kifinomultság. A KLE finomabban kidolgozott motor, mint az MT, például a kapcsolók vagy a kezelőszervek minősége sokkal jobb. Hogy ki mit vesz, mindenki maga dönti el, sem a szempontjaink, sem a lehetőségeink nem azonosak. Bizton csak annyit állíthatok, hogy a KLE egy erős versenyző a kategóriájában, aki ezt választja, esélyes, hogy örömét fogja lelni benne. Mert ahogy az elején is mondtam, ez egy hasznos közlekedési eszköz és egy szórakoztató útitárs. No, hát visszaértünk a túráról. Elmondom, hogy mire is jó ez a motor. Tudsz vele városban motorkázni, hiszen elég vékony, hogyha nincsenek rajta az oldaldobozok, akkor elképesztően jól elférsz vele az autók között. Ugyancsak nagyon jó, hogyha az álló pozíciójába állva körbenézel, sokkal jobban átlátod a forgalmat, tehát lehet vele munkába járni, lehet vele iskolába járni, ilyen dolgokra nagyon jó, és akkor eljön a hétvége, és el tudsz vele menni 3-4 napra, sőt, bátrabbak egy hétre is túrázni úgy, hogy nem vagy az aszfalthoz kötve. Nem akarom azt mondani, hogy ez nem egy utcai motor, mert a mai nap folyamán a legjobban az utcai motorozást, tehát az aszfalt motorozást élveztem vele. Viszont tökéletesen jól működött terepen is. Ne hasonlítsuk össze a profi enduro motorokkal, ez egy olyan dual sport eszköz, amivel le tudsz menni az útról, és ennyi, tudsz vele kirándulni, tehát egy tettúrát meg tudsz vele csinálni. Nekem nagyon szórakoztató volt vele offroad menni, kezeljük helyén a dolgokat, ezzel a motorral el lehet egerészni mindenféle fajta terepen. Nos, hát ennyit akartam elmondani erről a mocikáról. Nagyon élveztem ezt a lapot. Azt tudom javasolni, hogy mielőtt állást foglaltok, ha tehetitek, menjetek el valamelyik Kawasaki kereskedésbe, próbáljátok ki, vigyétek el egy körre. Nem tudom, hogy offroadra odaadják el, de most, hogyha egy kis földútra lementek, és ott így húztok egy oda-visszát, szerintem senki nem fog megharagudni érte. Próbáljátok ki, fogjátok szeretni. Hogyha ezt a kategóriát keresitek, akkor ez egy szerethető választás. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és remélem kaptál választ a kérdéseidre. Ha nem, akkor ott a kommentmező. Kérdezz nyugodtan, vagy én, vagy valamelyik Kawasaki márka kereskedő biztos válaszolni fog. Próbáltam minden aspektusát megnézni a motornak, de biztos, hogy maradtak még fehér foltok,
és egy ponton be kellett fejeznem a videót. Ami kimaradt, azt te magad is kiderítheted, mert az első tesztpéldányok már meg is érkeztek a kereskedésekbe. Már vihetők is. Azt javaslom, vidd el, próbáld ki, majd gyere vissza és meséld el, milyen volt. Hogy könnyebben visszatalálj, nyomd meg a feliratkozás gombot, mert ha ezt a videót végignézted, akkor talán a többi is érdekes lehet. Teszek is ki ide egyet neked. Ha maradsz, akkor jó szórakozást, ha mész, akkor jó motorozást.